Rendszerváltás idején beindultak a kuruzslók, mindenféle varázskönyveket lehetett venni, kézrátételes gyógyításról, meg hasonló témákban. Akkoriban rengetegen hittek az ilyesmiben. Gondolom még most is, nem tudom. Akkoriban olyan 6 éves lehettem. A lényeg, hogy akkor nagyot mentek ezek, újdonságnak is számítottak, meg persze internet sem volt, tehát nem lehetett utána nézni, hogy van-e valóságtartalom bennük. Nekem az egyik szememmel volt gond, úgyhogy több helyre is mennem kellett. Az egyik egy ilyen rej kis fickó volt. Dörzsölte a kezét, aztán csukott szemmel varázsolt, a fejem felé tette a kezét, és mondta, hogy gyógyít, de nagyon energizálás történik, és jó lesz a szemem, meg minden. Én már gyerekként se hittem benne, de muszáj volt mennem, mert vittek, úgyhogy ott voltam. Volt, hogy el is jött hozzánk 2 kis pálcikával, és vízérmérést csinált a szobámban. Persze ilyenkor mindig az a szöveg, hogy vízér van az ágy alatt, attól van egészségügyi probléma, úgyhogy csak át kell tenni az ágyat, és meg fog gyógyulni az illető. Hát ez az öreg is pont ezt mondta annak idején, hogy mi köze lenne egy vízérnek a látáshoz, azt nem tudom. Még ha lett is volna ott egy föld alatti patak, az se jelentett volna semmit. Például mi lenne azzal, aki hajón lakik, vagy óceánjárón? Az alatt is víz van, nem? Szóval teljesen hülyeség ez. Egy könyv önszugerálást írt, és azt is csinálnom kellett. Az volt benne, hogy ha erősen akarod, akkor meggyógyulsz. És csak rá kell gondolnod, hogy épp gyógyulsz. Körülbelül ennyi volt a dolog. Persze hiába csináltam én ezeket a gyakorlatokat minden este fél órán át, mert ettől én nem láttam jobban. Volt a letakart szemüveg dolog is, azt sem értettem. Mitől javított volna az a látásomon? Nem javított, viszont rám rakták, és francot se láttam a tévéből. Volt egy olyan könyv, aminek valami szemtorna volt a címe, aminek lett volna értelme talán abban az esetben, ha mondjuk a szemet mozgató szervről lett volna szó, de egyértelmű, hogy ha jobbra nézel meg balra, és ezzel tornáztatod a szemed, az a rövidlátásodon nem fog segíteni. Nem sokkal később, talán 1 évre rá, 7 éves koromban lehetett, a másik hely, ahová mennem kellett, az valami talpmasszázsos nő volt, mert hát ha megnyomnak egy pontot a lábadon, akkor utána jó lesz a látásod. Ja, persze. Ezt se értettem gyerekként, hogy ebben hogy hihet valaki. Meg hogy a talpadon ott van a májad, a szemed, szíved, tüdőd, veséd, és ha jó helyen nyomják meg, akkor mindened meggyógyul. Szóval ahhoz a nőhöz jártam, hogy masszírozza a lábam. Amikor nem egyedül mentem oda, hanem anyámmal, akkor normálisabban csinálta a nő. Amikor egyedül mentem, akkor viszont brutálisan. Voltak ilyen eszközei, amik úgy néztek ki, mint amikkel kínzókamrában szedik ki az elfogott kémekből az információt. Fanyelű csavarhúzóknak tűntek, csak nem olyan volt a végük, hanem ilyen fém gömbök voltak rajtuk. Nem kézzel masszírozta a lábam, hanem azokkal az izékkel, pontosabban belenyomta őket a talpamba, de teljesen. Volt, hogy ott ültem, én a kisgyerek, a nő belenyomta azokat az izéket a talpamba, én meg sírtam, potyogtak a könnyeim. Szó szerint kínzás volt. És a szemem jobb lett tőle? Persze, hogy nem, mert egy átverés az egész. Akupunktúrás gyógymasszázs. Természetesen se ez nem volt ingyen, se a rejkis varázsló szeánszai. Akkoriban könnyen be lehetett csapni az embereket ilyesmivel. Az a gond, hogy mostanában is látok ilyeneket, csakra gyógyítás, meg hasonló baromságok, meg a kormány már a kórházakba is tesz ilyen varázslókat. Hagyományos kínai gyógyítás, homeopátia, kristályterápia, bioenergetika, detox, energiamódszerek. Némelyik még állami támogatást is kap, pedig egy rakás agyatlanság ez az egész. Benne dőljetek ezeknek az ezoterikus átveréseknek. Közben látjátok, hogy megérkeztem az újrahasznosítós konténerekhez. Régen csak 2 konténer volt a hulladéknak, de most már vagy 4 van. Ide szoktuk hozni a műanyagot, a konzerveket és a kartonpapírt, meg most már az üveget is idehozzuk.
Muszáj is, mert évente lehúz érte pénzzel az önkormányzat. Évekig nem is tudtunk arról, hogy van ilyen, mert a pénzt levonták, jól megadóztattak, de azt nem árulták el, hogy miért. Aztán egyszer csak rájöttünk, hogy ki vannak téve ezek a konténerek, és hogy erre adózunk. Azóta hordjuk ide az újrahasznosítható hulladékot.